Hogyan is gondoljuk mi azt, hogy valamilyen módon egy faluközösséget fogunk létrehozni. Én azt gondolom, hogy a megtelt tábla az most segít nekünk, hiszen az elmúlt 5 évben is kb. 500 fővel gyarapodott a lakosság, és nehéz úgy faluközösséget létrehozni, hogy folyamatos a beköltözés a szinte világ minden tájáról. Külföldről is jönnek emberek Felsősre, és bárhonnan Magyarországról. Ez most nagyon jó helyzet az, hogy egy picit megállunk a népesség gyarapodással, és megpróbáljuk azt a kicsit ostoba helyzetet megszüntetni, hogy itt 2 részre szakadt a település, hogy van egy kör, meg egy másik kör, és akkor így dobáljuk egymásra jó messziről a sarat, ez nem visz sehova. Mindenkivel megtaláljuk a párbeszédet, mindenkit partnerként kezelünk. Én kezdeményeztem is a Kulics Márta polgármester előtt azt mondani, hogy tartsunk együtt is egy fórumot, ahova el tud jönni mindenki, és bármelyikünktől tud kérdezni, és akkor nyilván döntsenek majd június 9-én a legjobb belátásuk szerint, de sajnos nem biztos, hogy ez mindig a másik oldalról is nyitottság vagy nyitott fülre talál. Nyilván én azt gondolom, hogy legyen is bármi június 9-én, mindannyian itt fogunk maradni Felsősön, itt is szeretnénk élni, tehát mi akkor is a falunkért szeretnénk tenni, de bízzunk benne, hogy mi fogjuk tudni majd irányítani a dolgokat.